és csendet szeretnék kérni. A mi mennyasszonyunk és öregényünk le szeretnék tenni az esküdételt. Igaz, hogy a hivatalnál már ezt megtették, de az én féle esküdételemre is szeretnék őket megtérni. Kedves mennyasszony, kedves öregény, álljatok mindig szíves. Adok segítségképpen egy mikrofon, hogy érthetően hallja mindenki. Ismétel után tedd a szívedre a kezed, és ismétel utána a mondatokat. Én a mennyasszony, az esküvőm napján fogadom, a férjem számára érkező, illatos leveleket, érintetlenül átadom. Minden koszos zokniát, gatyáját, kimosom, megbarrom. Masszírozom iszmos testét. Elnézem az összes hegyét. Lesem minden szavát. Előmelegítem papucsát. Ha hajnalba támoljok haza, mosolyogva, gyertyafényes, reggelivel várom haza. Ha elromlik az autója, akkor betolom az állóba. Fizetését okosan, ügyesen beosztom magamnak. Ellátom annyi pénzzel, hogy a kocsmából ne kelljen hazajönnie. Rendszeresen kezembe veszem a dolgok irányítását. Ne kell osznom! Máshol járnak a gondolataim. Mókuskája én leszek. Reggel az ágyba. Kávét viszek. Minden kívánságát lesem. Akár fel is öltöztetem. Esténként szeretgetem, cirógatom, fejfájásra nem panaszkodom. De ha véletlen, egyszer is csajozni mer, a baját sodrófával látom el. Ha ezt a fogadalmamat megszegem, egész életemben temperamentumos, ellenállhatatlan, férfiak hada üldözzön. Egy nagy tapsot, ami megy a szívünkben. Kedves mennyasszonyunk, de mivel a szó elszáll, az írás megmarad. Be kell kerülni és kitenni. Sok minden igaz. De mi igaz lehet? Az igaz, sok minden igaz. Sodrófa az. Mert ez biztos. A sodrófában anyuka is azt mondja. Írjuk alá ezt. Tomi, van kiadó szobák egyébként. És hogy a vőlegényünk is nehogy lemaradjon, megkérlek, kedves Tomi, tedd a szívedre a kezed. Mikrofont használ te is, hogy ott a hátsó sorban hallják a kedves rokonok, barátok.
hogy az asszonytól, hogy az asszonytól le ne maradja, leteszem én is a fogadalmat. Én is a fogadalmat. Én a bőlegér. Én a bőlegér. Esküm, hogy hiteles legyen. Ágyam fölé bekeretezem. De mivel a szó elszáll, az írás megmarad, kedves főlegényünk, te is írd alá emelsütétet. Te neved nem változott. 3x. Nekem annyi problémám van ezzel, hogy a kedves Tamás aláírta úgy ezt az eskütételt, hogy itt ez a három csillag alatt van még egy pár dolog, Tomi. A kisbetűs részében. Kivétel ezen eskük alól. Hétvégente horgászás. Puli a haverokkal. Az is. Többet nem iszom, de kevesebbet sem. Mindig legyen otthon autós Playboy, fishing and hunting magazin. Én a bőlegényi!